Well, we'd like to share something with you about our testimony. Szeretnénk veletek a mi bizonyságunkat megosztani. And about getting to know each other and getting married. Azt, hogy hogyan is ismerkedtünk meg, és házasodtunk meg. It just shows how the Lord works in our lives. Ez megmutatja azt, hogy az Úr hogyan munkálkodott a mi életünkben. And we hope it will help some of us understand more about this topic of how the Lord works in our lives. És reméljük, hogy ezáltal ez segíthet valakinek jobban megérteni, hogy Isten hogyan munkálkodik az életünkben. It was really difficult for each of us to imagine that one day we would be together in such a place, you know, getting married to each other. Nagyon nehéz volt elképzelni mind a kettőnk számára azt, hogy egy napon együtt fogunk állni. But of course the Lord has His ways and He can do miracles. De Istennek megvannak az útjai, és ő tud csodákat tenni. Lots of miracles. Nagyon sok csodát. Well, through our journey to get to know each other, azon az úton, ahogy elkezdtük megismerni egymást, of course, you know, that led us to get married. Ez az út ugye a házasságig vezetett. We had some things, you know, that we didn't know or we didn't really understand that the Lord showed to us. Voltak olyan dolgok, amiket nem igazán értettünk, amit az Úr mutatott meg nekünk. Well, first of all, we learned that we should put God first. Először is megtanultuk azt, hogy Istent kell első helyre tennünk. So actually, when you put yourself in the hand of God, tehát ha letesszük magunkat Isten kezébe, you don't need to make a compromise. Akkor nem kell kompromisszumot kötnünk. So when you put God first, He just leads you through the way, and He will make you go through the right way. Tehát ha Isten tesszük első helyre, akkor ő fog vezetni minket, és helyes úton fog vezetni. It was just amazing how we got to know each other. Csodálatos volt az, ahogyan megismerkedtünk. We had some criteria or some, things that we really were looking for in you know, a husband or a wife. Voltak elképzeléseink, olyan kritériumok, amik fontosak voltak a társal kapcsolatban számunkra. That at some point we thought, both of us, that it's not there. És egy idő után azt gondoltuk, hogy ilyen már nem is létezik, amilyet mi szeretnénk. But hence we started to put God first in our lives. De mivel Isten tettük első helyre az életünkben, the main thing about finding someone was about finding someone who knows the Lord, who has a personal relationship with the Lord. A legfontosabb dolog mindkettőnk számára az volt, hogy olyan társat akartunk, aki számára az Úr a legfontosabb, akinek személyes kapcsolata van az Úrral. And this was the main thing that led us to get to know each other. És ez volt a legfőbb dolog, ami összehozott minket. Second, we also learned that when you put God first and God leads you to some way, you have to rely completely on the Lord. És azt is meg kellett tanulnunk, hogy ha az Urat tesszük első helyre az életünkbe, akkor teljes mértékben rá kell bízni magunkat. You should not rely on your own understanding. Nem szabad a magunk értelmére hagyatkozni, vagy támaszkodni. You shouldn't come to the Lord and just tell Him, okay, Lord, I am here, I want to be with you, but I just want to do things my own way. Nem úgy kell az Úr elé jönni, hogy itt vagyok, Uram, követni akarlak téged, de úgy, ahogy én elképzelem. It would never work. Ez így nem működik. The Lord is all knowledgeable. Az Úr mindent tud. Almighty. Mindenható. He's not limited.
És őt nem határolja be semmi. We can never understand or get to know how he thinks. Soha nem érthetjük meg igazán azt, ahogyan ő gondolkodik. But if we come to him in obedience, De hogyha engedelmességgel jövünk elé, asking him to reveal his will and his plan for our lives, és megkérjük, hogy mutassa meg az ő akaratát, az ő tervét az életünkre nézve, in humility, alázatban, then he would reveal that to us. akkor ő ezt megteszi. But we can't come to the Lord and tell him that we are here, but we want to play our own game. De nem jöhetünk úgy az Úr elé, hogy azt mondjuk neki, hogy itt vagyunk, de a magunk elképzelését akarjuk megvalósítani. Well, another lesson was that when you come to the Lord in obedience, you should accept the discipline of the Lord. A másik lecke, amit megtanultunk, hogyha engedelmességgel jövünk az Úr elé, el kell fogadnunk az Úr fenyítését is. You should trust him about everything. Bízni kell, rá kell bízni mindent az Úrra. It's like a journey that's based on trust. Ez egy olyan utazás, ami a bizalomra épül. Well, at some point you might just start thinking why this is happening, why things are really difficult. És lehet, hogy jön olyan időszak, amikor elkezdesz gondolkodni, hogy miért van ilyen nehézség. Why things are not working although everything seems to be okay. Miért nem működnek a dolgok, amikor egyébként úgy tűnik, hogy minden rendben van. But this is not good. De ez nem jó. You should just put your trust in the Lord. A bizalmadat az Úrba kell helyezni. He has some lessons that he needs to teach you through the way. Vannak dolgok, amiket az Úr meg akar tanítani neked az úton. This is what our lives here on earth is all about. Erről szól a földi életünk. It's all about learning. A tanulásról. God teaching us. Arról, hogy Isten tanít minket. Because this is how we can grow. Mert így tudunk növekedni. This is the only way we can grow. Ez az egyetlen módja a növekedésnek. Well, so after you come to the Lord and you trust Him and you accept His discipline, you should also accept His gifts in gratefulness and in humility. Tehát ha az Úr elé jössz alázatban, rábízod magad, elfogadod a fenyítését, akkor ezek után el kell fogadnod az ő ajándékait is alázatban és háladással. And when the Lord opens the doors, és amikor az Úr ajtót nyit, you should be grateful. akkor hálásnak kell lenned. You should keep thanking Him. Köszönetet kell neki mondanod. You should be always grateful. It's not just about prayers or not just about some words you say. It's about your heart. It's about your mind. It's about your attitude. Mindig hálásnak kell lennünk. Ez nem a szavakon múlik, amiket mondunk, hanem az egész hozzáállásunk hálás kell, hogy legyen. Well, we got to learn that. Mi ezeket tanultuk. When we don't understand things, amikor nem értünk dolgokat, when things are difficult, amikor nehéz dolgok vannak, when there are lots of problems or pressure of amikor any sok kind, probléma vagy nyomás nehezedik ránk, we should just turn to the Lord and ask Him to reveal His will and His plan for us. Akkor az Úrhoz kell fordulnunk, hogy mutassa meg az ő akaratát, az ő tervét számunkra. And He is a great God. És ő egy hatalmas Isten. He never leaves us alone. Ő soha nem hagy minket egyedül. We are in His hand. Az ő kezében vagyunk. And He will never forget about us. És ő soha nem feledkezik meg rólunk. The Lord is really great. Az Úr hatalmas.
He is so good to us. És nagyon jó hozzánk. Amen. Amen. Amen.